jó, az olyan, mint egy... Már nincs messze a start. Ez milyen? Anya, mire odaérünk, megváltás lesz a halál, meglátod. Tehát az már egy jó előkészítő. Onnan csak 1000 méterre ugranak. Pendrive-ot hozzad, légy szűr! Egyenlények a szemüveg úgy menjen a fejedre, hogy ne kötje le a levegő. A pozíció, amit mondok. Keresztet fogsz mindegyik szorítani, mindenik ki a válladat. Addig szorítom, hogy ha megütötte a válladat. Alapra fog lenni a kamerás, ezek a szólógurok. És folytatom a lábok így, csak sima. Az ő lábak közül lefigyelni a legjobb. A felkészítő szín az egy rövid film lesz, az is megnézhető. Ez egy kisgép, nem igazán tudom ajánlani senkinek, mert olyan, amikor egy kötözött sokkát kilógatnak az úrta az ülés szélén, egy 2 méter magas ember néz meg, mint egy alapús, kilöttük, aztán itt meg elegánsan fölállsz, kiegyenesed, levegő van, kíveszem, elmehetsz, lebegszed a kis köztül, meg BMW-vel. Az egészre 5 rendes kitálmugrás. Hát csak mindegyik megtöbbent, a film nem akar ugrani. A lány meg ehhez kötötte, hogy ezt szerette volna a fiú, meg nem tudta, hogy a lány még nem tudta, hogy megkérdez a kérdezni. Itt történik. Látod a kezedet, lábadat volt, a kezedet, az ő lába közé berak. Majd a levegő elrendező. Mindaddig még zuhantok. Ezen már itt a válladat, oda fog kikerülni a kamerás, ott a fején a GoPro nyomálja a fotókat, meg a külső kamerát. Itt hajnal kapsz ilyen fotószeremet, a külső kamerát.
oda tudja hozzá, majdnem megjelentje a kezedet. A kamerás mutatja magát. Játszanak a levegőn, olyanok, mint a gyerekek. Ő már jól érzi magát, ilyen erős. Mutatja. Amikor kinyílik az ernyő, utána a kezedben megkapod a zsinorokat, picit irányíthatod. Aztán föl, amikor a famagasságba jutok, akkor elkérjük, akkor fogja lehozni, és úgy hallod, hogy húst fel alá, akkor legyen, hogy balesetben, tessék alá, ott vagy egy első jár. Elköszön, hello, mit az erről, nem megkért ide fognak rántani, mert a Valami játék is tudja élni, amit az állatos amikor leol. amikor ezekkel rögtön el is szakasz. Alfán annyi bizony volt, hogy szökadta a levegőt, egyébként viszonyítanak, és egy párfai filmasztából mentem. Azt mondja, azt is kérdezik. Ez a belső kamera, sose tudják, hogy ez a külső kamera. Körbe jár, a belső kamerával csak a félre kamerával. Ha kérdezik telefonon, nem kapcsolod. Mindig azt mondja, hogy azt kell megfizetni a kamerásnak. Ugye urak, a 4-es gép van most fönt, és a 7-esben még van pár szabad hely, tehát a 7-es, amiben még lehet jelentkezni, és a 6-os gép lesz a következő versenygép, tehát a 6-os gép lesz a következő versenygép. Zsinór, picit meghúzod a kezeddel, érezd, hogy milyen a súlya a forgásnak. Ladies and gents, the force load is up there, and you can sign up for the 7th one. And the next competition round will be in the 6th load. Itt aztán már egész természetben viszi az utat, eldöntőztek a tényleg. Van egy ilyen nyeszem. Nézd már, ezen nincs olyan. Oké! Jó. Hamar elment ez az 50 év, mi? Hallod, mit mondod? Azt mondta, hogy picit tegyem szét a lábam. Jó, úgy, de muszáj. Mennyire nem akar. Megyek. Hölgyek, urak, a 6-os gép 10 perc, 10 perces felszólítás, tehát a következő gépnek lehetek szívesen gyorsan használni. Gents, it's call for Lord number 6, it's call for Lord number 6, please come to the gates. Még a hazautat is meg kell érni, várjál. Maradj csak. Az veszélyes a hazaút. Kisgéppel. Ez nem veszélyes. Kisgéppel? Szuper. Akkor mi mehetünk veletek és abból is tudjuk lenni.
Elmondták ilyen magasra, vagy hogy ez a... Abból nehezen. Ne? A kis gérből? 200-es. Hát amúgy felszállod a titort, én is tudom. Igen? Nem? Megy ezek is vele. 4000 méter szőle elmondta kézzel mit kell csinálni. Igen. Természetesen nagyon nem érdemes ráparálni, mert sem tudunk eltéreszteni semmit. Egyezik fontos dolog, hogy feltétlenül elmondom, aminek lennie. Jó? Azt nem ígérem, de majd Majd meglátjuk, visszanézzük, őszinte volt-e, meg volt a Ja, bocsánat, hogy beleszólok. Menjünk fel, ugorjunk egy marra nagyot. Bocsánat, hogy beleszólok, a műfogsot vedd ki, anya. Ja. Baba. Hanem még egy gyors pipó beleférünk. Cigi, egyszer üveget próbálni, Ott állok, jó? Nézem, hogy mikor. ezt vettem, és meg megkapcsolom. Gyors, úgy nem úgy, és most. Jó, akkor megkapcsolom, és már kész, és cigizhetsz. Még van egy. Ide magamat? Majd visszamutat. Ja, jó. Cigizhettem. Valamit berakok a lábam közé akar. Így van, csak így. Azt mondták, hogy messzire nem menjél, mert drága a felszerelés. Gyere az árnyékba, mert a napon meg fog gyúlani. Az utolsó cigaretta jó. A repülőgépen nem lehet dohányozni. Képes lenne rá, ne aggódjál. Miért az Zoli is képes rá? Jó, de ő megteheti, de te nem. Ezek a karabinerek. Mert aztán csak a izé marad meg a drót belőle. Mert én is ott vagyok. Parkébe is dohányoztál már. Legalább nekem. Anyone else on belly? Belly flyers? Előbb már még. Azt hiszem, sose állunk meg. 100 kiló gyereket. Anyone else on belly? Okay, free flyers. Free flyers. Smaller groups. Solo? Solo free fly. Anyone else free fly? Solo? Okay. So after him you're gonna be the third. Okay. After him, the fourth. Okay. AFF tandem kimegy. Trackers, trekking suit. Csúsztató van valaki? Oké, akkor a nagyobb alakzat nálatok nincsen mixúttal, ugye? Szeretne kikezdeni? Oké, akkor ti mentek, ahogy hívják fölé, a páros rodeo után az út fölé, oké? So you gonna be the second competition team after them, oké? About the cornfield, oké? Ti meg a végén az út fölé. Ilyen srác, miért nem szóltál mit? Magasan? Miért most érkeztél magasan? Akkor közvetlen a tandemek előtt mész. Mit keresik ti? Mit keresik ti? Hogy enged haláltál oda? Igen, hogy be. Utána. Mennyire magas? Jó? Jó? Legközelebb légy szíves, gyere az erdőben. Oké, Csaba, menjétek ki a végére. Vedd közé jegyemet is, Csabát! Néz ki ez a helikopter, mint egy tojós tyúk, nem? Igen, igen. Jó nagy darab.
Aha, igen, itt tényleg. Jogos. Csúszótápán nem lehet ügyes, mert valami minimálisan elcsúsztat így a földön, de ugye azzal nem tudja, ez a nagyon szépen. Na, visz lehet hajni. Hajnalka. Most próbáljuk halni, ne hagyja. Nem gyátran. Arra vannak. Az a Hajnalka, ő meg a Erika. Jól mondom, Erika. De nem látom a hajnalkát rajta. Itt van veled szemben, most pont a kamerásunk odaszáll le, itt van ez a zöld ernyős, ő lesz a kamerás a Hajnalkának. Aha. Ahova ő leteszi az ernyőt, oda jön az Erika. A másik, meg egy piros ernyő, itt van, az Erikáé, ő a kamerása. Ha oda leteszi a piros ernyőt, oda érkeznek, arra fókuszálj rá, jó? Ő a piros és fehér, most süllyed, ez a mi kamerása. Ahova ő leteszi, oda megy a szín, jó? Menjetek oda, oda a szélére, oda menjetek, jó? Oda. Piroslik. Nem kaptam levegőt néha. Oda a magas halástól. Alacsony nyomás. A baj néha Táska, Feri! Igen.
Hölgyek, urak, a 7-es felszállásnak 20 perces felszólítás, 20 perces felszólítás a 7-es gépnek, és a 9-es a következő, amivel amit még jelentkezni. Ladies and gents, 20 minutes call for load number 7, 20 minutes call for load number 7, and we have